reggelt kívánok! Jó reggelt! Szorozzuk Henrik Szlavik és idősebb Antal József szobrát itt a Magyar Nagykövetség mellett, hogyha itt hátra néztek, itt a Magyar Nagykövetség. Henrik Szlavik lengyel diplomata volt, és idősebb Antal Józseffel közösen, aki pedig 1939-től kormánybiztos volt, a lengyel menekültekért felelős kormánybiztos. Közösen több mint 30 000 lengyel menekültnek mentették meg az életét, köztük 5000 lengyel zsidó származású menekültnek. Henrik Szlavikot a Gestapo őrizetbe vette és kivégezte, Antal Józsefet is őrizetbe vették, mind a ketten megkapták a világ igazai kitüntetést. Okay. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Még egyszer jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Akkor menjünk, induljunk el. Thank you. You can stay with Yeah? people from Hungarian, yes? Hello! Jó napot kívánok mindenkinek! Köszönjük szépen. Köszönöm, gyorsan menjünk, jó? Persze. Ugyanennek a szobornak a mása egyébként megvan Budapesten is, azt hiszem a 11. kerületben. Ja, ketten? Jó. Köszönöm szépen. Mennünk kell, jó? Legutolsó. Tartsatok velünk, megyünk tovább, itt lehet, hogy kicsit megszakad az adás, de igyekszünk ezt megoldani. Megyünk a miniszterelnöki rezidenciához. Ha lehet, osszátok meg minél többekkel a videót. Gyönyörű helyen van a Magyar Nagykövetség, gyönyörű idő van itt Varsóban. Itt most lesz egy katonai tiszteletadás, mert egy fogadás Donald Tusk miniszterelnöknél. Utána egy 4 szemközti tárgyalást folytatok vele, ami alatt a minisztereink a saját kollégáikkal tárgyalnak, majd lesz egy plenáris ülés, és utána pedig elindulunk majd Danskba. Itt van velünk a Magyar Nagykövetség első beosztottja is, aki nagykövet hiányában jelenleg vezeti a nagykövetséget. Szóval utána a repülővel elmegyünk Donald Tusk kíséretében Danskba, ahol találkozunk a danszki emberekkel, lengyelekkel, magyarokkal.
ott is lesz egy rövid beszéd, egy séta, onnan is jelentkezünk. Most a kollégák előre mennek, és én külön autóval megyek, úgyhogy tartsatok velünk, szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok!
możemy przyjrzeć. Yeah. Who is the creator? Only two person. Only two person. Yeah. Listen. A Kristóf meg a Balázs maradt. A Kristóf meg a Balázs maradt. Légy szíves. Most mondtad, hogy ez nekem kell. Kettő. Gyere ide. It's not really Menjetek át a túloldalra. Pania, chodź! Karabie, hań! Prezentuj, hań! Na prawo, hań! Please. Thank you so much. Please. Please. Excuse me. Please. Excuse me. Please. Please. Go to the. Okay. Please start. Panie premierze, dowódca kompanii porucznik Rółka melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania.
Stój! Broń!